Sziasztok, hát újra itt vagyok. Most ebbe a videóba a TeamSpeak szervert hogy konfiguráljuk fel. Hát az előző videóban a TeamSpeak szerver készítését mutattam, most a konfigurálását fogom. Először is hát mint kicsomagoltuk meg minden, elindítottuk a szervert. Itt megvan megint az ikon, azt indítsuk el. Itt lent pillanat, még kell mozgatni izét. Shift meg F3. Jó van. Ottni. Lent van ez a cuccos, itt van IP. Úgy, és akkor ebben kimásoltuk a IP címet. Így. Ezt erre nincs szükségünk, most már itt van behozzuk a TeamSpeak-et. Így, megvárjuk, meddig szépen bejön. Indulhatna, nekem egy fél óra múlva edzésem van, haladjunk. Na, így. Connect. Így. Connect. Na, connectált is. Ezt még az előző videóban megmutattam, na hát innen folytassuk. Edit Virtual Server. Így. Hát itt ez már dolog, hogy mit írunk be az üdvözlő üzenetnek, hát itt a message-nek, meg minden, mit tudom én, hát pofátlan egy szervernél üdvözlő üzenet, hogy itt mit tudom én, kezdjük így, hogy ez Counter-Strike szerver lesz így, és Counter-Strike-on, mikor játszunk csét, akkor fogunk beszélni a szerveren, akkor kezdjük úgy, hogy így üdv a var, mit tudom, itt a varozás, nem, a var és mix birodalma TS3. Jó név, ez jó név. Én var és mix birodalma, és akkor megint megcsináljuk ezt, hogy így szépen, itt a modár, dolgok, minden. Várjál, ez pont fordítva kell. Ezt ide. Így. Ide meg mit tudom én. A belépéskor. Így. Mit tudom én, legyen kék színű. Piros? Nem, kék, legyen kék. Annak a színkódja, hogy color. Várjál, hogy is van az? Color, azt hiszem így. 0, FF. Valahogy így van, nem tudom. Majd mindjárt meglássuk, és akkor üdv. Mit tudom én. Üdv. Akkor megint kezdjük. Hogy így. Így. FF 000. És akkor itt van.
Üdv a pofátlan. Pofátlan, mit tudom én. Üdv a pofátlan. TS. Üdv a pofátlan TS szerverén. De pofátlan. Utána itt előtte írjunk egy olyat, hogy itt ezt ne felejtsük ki. Így. Utána megint azt hiszem így kell. Megint color. És mint az elején írtuk azt a kötőzárójel B betűt, akkor a végére is ugyanúgy be kell írni a per nagy B és így. Kb. Ennyi, így. Na, lássuk. Azt mondja, hogy connect. Na. Valami gond van. Valamit félreírtam. Na de vajon... Na itt van. Haha. Csak elrontottam a kolorokat. Valami rosszul csináltam. Így. Tudom, farozás és mixés birodalma, ezt már egyszer megcsináltam, csak... Így, akkor... Úgy, ezt megcsináltam egyszer csak varozás és mixeléssel, mint ott felül van. Így. Lássuk. Jó lesz most már. Így. Ó, üdv a pofátlan TS szerverén. Ó, jó, ez így látod. Milyen szuper. Na. Meg is lenne evel az alapkonfigurálás. A következő videóban azt fogom bemutatni, hogy itt hogy készítsünk szobákat, meg hogy készítsünk szobákat, meg hogy csináljuk meg vagányi az admin részleget, hogy oda csak admin, vagy nagyobb jogú felhasználó léphessen be, utána az ilyen a server admin, meg minden, hogy mit tudom, Counter-Strike, Steam, Facebookos, vagy LOL, meg ilyenek, ezeket fogjuk megcsinálni. És ha kérdésed van, írja nyugodtan izébe, kommentbe, meg minden. Na hát ennyi lenne ez a videó. Sziasztok! Kövi vidi!